És már itt is van következő vendégünk, Gödöllő polgármestere Gémesi György, aki nem kevésbé fontos tisztséget tölt be, hiszen a Magyar Önkormányzatok Szövetségének is elnöke. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok, és természetesen Paksról kéne beszélnünk. Paksról, amelynek most az atomerőmű különleges gazdasági övezete lett, és minden, ami ehhez tartozik, és ezzel jár. És ezzel elvitték az iparüzési adót is évközben. Ez elég barátságtalan döntés és lépés volt, feltettően politikai háttér és hátcéllel történt meg ez a külön kormány döntés, amikor kiemelték Paks 1-et, nem Paks 2-t, amit majd később fognak nyilván építeni és átadni, és különleges gazdasági övezetté minősítették. Ez azt jelenti, hogy az ott lévő összes bevétel nyilván kötelezettségekkel együtt a kormányzathoz tartozik, illetve nem is a kormányzathoz, hanem az ott lévő bevétel a megyei önkormányzathoz folyik be. Méghozzá két megye. Két megye önkormányzata, Tolna megyei és Bács-Kiskun megye, kétharmad, egyharmad arányban megosztva, és ez a pénz felhasználható a megye 20%-a a megye saját költségeire, a többit pedig szétosztják meg a településeknek. Ez egy nagyon, nem mondhatnám, tisztességtelen lépés, mert egyrészt évközben tervezve van egy költségvetés, amire nyilván úgy van betervezve, hogy a bevételekre számítanak. Ezért is egyébként még a most regionálpolgármester rendkívüli közgyűlésen módosítási javaslatokat terjesztett elő, kevesebb forrásból tudnak gazdálkodni. A másik pedig az, hogy azért mégis egy olyan településen vagyunk, ahol egy atomerőmű van, ilyenből csak egy van Magyarországon, és az ott lévő dolgozók, akik ott laknak, élnek, az ott lévő emberek azért egy bizonyos kockázattal is számolnak, ha bármi történik, tehát nekik egy bizonyos komfortosabb életminőség, azt gondolom, jár. Ez most megszűnt. Mutom, azt olvastam a sajtóban én is, hogy a kormány felülvizsgálva ezt a döntést, új tárgyalásokat kezdeményez a település vezetőivel. Most így persze a nagy kérdés, hogy melyik vezetőivel, hiszen ma még az új megválasztott polgármester nincs funkcióban, csak október elejétől. A régi pedig egyetértett ezzel a döntéssel, nem tudom, miről fognak tárgyalni. Igen, hát a kérdés az, amit sokan felvetettek, hogy vajon a júniusi választás következménye-e ez az új kormányzati intézkedés? Nagyon valószínű, hogy igen. Nem nagyon van más oka, amit találhatunk, és ezért is veszélyes ez a dolog, mert elindíthat egy olyan jellegű folyamatot, ami Magyarországon ilyen formában is hátrányos helyzetbe hozza a nem kormánypárti önkormányzatokat. Ez nem egy tisztességes folyamat, és nem használ az országnak, hiszen települések, ahol bevételek vannak, azok nyilván olyan adót is fizetnek a költségvetésnek, amivel a költségvetés bevétele is növekednek, illetve ha ezek a települések sikeresek, az agglomeráció sikeres, az nyilván hozzájárul a kormányzat működésének, munkájának sikerességéhez is. Azért az nem véletlen, hogy fideszes polgármesterek is kiálltak Paks mellett, ugye Cserpalkovics András elég jelentős mértékben szembeszállt ezzel a kormánydöntéssel. Igen, elmondta a véleményét, ugyanis neki is agályai vannak. Székesfehérvár egy nagyon komoly ipari övezettel rendelkezik, komoly bevételekkel, és ha ez a folyamat elindul, akkor ebben nem lesznek kímélve a fideszes önkormányzatok sem. Magyarul az iparüzési adót, amit csak önkormányzat szedhet be, áttelepítik a megyei önkormányzathoz, és visszaosztják valahogy bizonyos elvek alapján a térségben. És mivel a megyei önkormányzatok összetétele egyértelműen nagy részt fideszes, ezért nem nagyon van kétségem, hogy milyen hátszereket fognak kapni ezek a döntések és támogatások. Mi lehet távlati cél? Megszüntetni az önkormányzatokat? Én azt gondolom, el lehetetleníteni azokat az önkormányzatokat, ahol nem a kormánypárti polgármesterre szavaztak, illetve a cél az,
hogy a lakosság is értse azt, hogy itt akkor lesz pénz, meg akkor lesz lehetőség saját bevételek felhasználására, hogyha a kormánypárti polgármestert választják meg. Nagyon nem szerencsés, én azért ezt most már 34 éve üzem ezt a műfajt, és nekem ez nagyon-nagyon rossz előérzetet jelent. Hogy érde az, hogy előérzetet? Az, hogy ez a folyamat, ha folytatódik, akkor itt nagyon megerősödik a lokális szinten is az egypártrendszer. Hát ez már szinte megvalósult. Igen, hát éltünk ebben, láttuk ezt. Igen. Mindenféle trükkökkel meg lehet ezt oldani. Én nagyon jó lenne, mint Magyar Önkormányzatok Szövetsége is, igényt tartok arra, hogy a kormány üljön le tárgyalni az önkormányzatokkal. Mi partnerei vagyunk a kormányzatnak, minket ugyanúgy megválasztottak, közel 10 millió emberért vagyunk felelősek, és vannak jogszabályok, és vannak pénzügyi feltételei a mi működésünknek, amit joggal várnak el a település lakói, és ez teljesen független attól, hogy ki melyik politikai párthoz tartozik. Tehát én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy mi eredményesen működjünk, ahhoz jogszabályi keretek és források szükségesek, legalább a saját bevételeink otthagyása, mert akkor tudunk eredményesek lenni, és ha mi eredményesek vagyunk, akkor a kormánynak a programja is eredményesebb szerintem. Az jutott eszembe, hogy ezt elmondta, hogy nem pusztába kiáltott szó ez. Tehát értik ezt azok, akiknek szól? Pontosan értik. A kérdés az, hogy hogy alakul az aktuál politikai helyzet, és az ő erőterük megerősítéséhez mire van szükség. Ez nagy baj, ha ez orientálja a döntéshozókat, és nem az, hogy egy ország minél sikeresebb legyen. Persze a kommunikációban nyilván mindennek megvan a magyarázata, és elmondják azt, hogy a sikeresség az ország jó úton haladásához ezek a feltételek szükségesek. Ezt 10-szerre lehet mondani, 10 fajta, vagy 20 fajta, vagy 30 fajta médiumban, de ez nem így van. Ebből baj lesz, ez nem jó. Az emberek hozzászoktak egy bizonyos biztonsághoz. Azt a biztonságot nem fogja tudni nekik megadni a kormányzat, mert az a biztonságuk a mindennapi életük, a lokalitásban lévő és élő mindennapi életük biztonságát jelenti, ez pedig az ő általuk megválasztott helyi vezetők tudják garantálni. Ha tetszik, ha nem. Ezt tönkre lehet tenni, szét lehet verni, szét lehet zúzni, be lehet ültetni pártkatonákat, csak nem fog működni. Igen, hát a kérdés az, hogy meg lehet-e büntetni a népet azért, mert rosszul választott. Hát úgy tűnik, hogy vannak ilyen jellegű törekvések, nem is egy. Nem Lázár János annak idején megüzente Márki-Zay Péternek Hódmezővásárhelyen, illetve a város lakosságának, hogyha nem ő emberét választják meg, akkor oda egy büdös fillért nem fognak küldeni. Ezt ki is mondta. Tehát ez nagyon-nagyon rossz politika. És a nép megválasztotta még egyszer. És megválasztotta Márki-Zay Pétert, mert úgy tűnik, hogy elégedett a munkájával. Itt nincs kérdés, a nép választ, ők mondják meg, hogy kit szeretnének. És a nép választ országos szinten is. Most, hogyha ők azt szeretnék, hogy országos szinten megmaradjon a támogatásuk, akkor hagyják békén az ő helyi döntéseiket, és segítsék azoknak a törekvését, akik helyben eredményesen szerepeltek egy választáson, és élvezik a nép az ott lévő élő emberek bizalmát. Gödöllővel mi a helyzet? Gödöllőt nem szokták megbüntetni? De hát mi is kaptunk már büntetést, mi is részesei vagyunk ennek a folyamatnak, nehezen éljük túl a válságokat, a Covid után még inkább vannak elvonások, egyelőre a mi bevételeinkből még tudjuk finanszírozni a város, de ez nem sokáig fog menni, mert ha ilyen sok többletadót kell fizetni, mert mi is fizetünk adót az államnak, úgynevezett szolidaritási adót, ha nekünk a bevételeinket egyre inkább elveszik, vagy nem adják meg a megfelelő forrást arra, hogy az állam által ide delegált feladatokat finanszírozzuk, akkor elfogy a pénz. És ha elfogy a pénz, akkor nem tudjuk csinálni úgy, ahogy a helyi lakosság elvárja, és ahogy jogosan elvárja tőlünk a helyi bölcsödét, óvodát, a ránk vonatkozó egészségügyi ellátást, szociális ellátást, az utak állapotát, és sorolhatnám tovább. Hogyan lehet ilyen helyzetben működni, és újra és újra elindulni a választáson, miközben tudja, hogy
hogy nem lesz jobb a helyzet, hogyha újra választja. Én azt gondolom, hogy semmi nem tart örökké. Tehát, hogyha mi tudjuk garantálni a saját magunk tapasztalatából, rutinjából, felkészültségéből a helyi lakosság biztonságát, előbb-utóbb ez az állapot is véget ér, és talán lesz jobb. Ebben reménykedünk nyilván. Ez a típusú munka, amit mi végzünk polgármesterek, és itt elsősorban azokra gondolok, akik nem pártpolitikai kijelölésre kerülnek egyik vagy a másik településre, az egy olyan munka, ami több, mint egy foglalkozás. Tehát nekünk azért azt, ami ott helyben történik, amit a helyi lakosság elvár, ami egy település jelenét és jövőjét biztonságban tudhatja, azért nekünk sokat kell dolgozni együtt a település lakóival, és mi vagyunk az ő mindennapi életükben, mi vagyunk ott az utcán, és mi tudjuk ezt leghatékonyabban működtetni, ezt pártközpontból nem lehet, illetve lehet, csak az nem biztos, hogy megfelel annak az elvárásnak, amit a helyi lakosság kíván. Azt mondja, hogy több mint foglalkozás, én úgy gondolom elhivatottság. Hivatásszolgálat persze. Aki így fogja föl, annak mindig van újabb és újabb motivációja, hogy ezt a munkát végezze, ha bizalmat kap. Lát abban reményt, hogy Pakson változik a helyzet? Hát nem tudom, ebben a tárgyalásból mi lesz. Én ezt inkább egy kirakadt tárgyalásnak gondolom. Elég nagy volt a felháborodás Fideszes Berkeken belül is, hogy ilyen formában kívánják a település forrásait elvenni. Lehet, hogy valami látszott megoldás lesz, de maga a kiemelt gazdasági övezet, ami ezt a totalitárius lehetőséget biztosítja a megyének, illetve hát a kormányzatnak, azt nem fogják visszacsinálni. Szerintem. Meglátjuk. Azt gondolom, hogy erről még fogunk beszélgetni többször is. Nagyon köszönöm, hogy most eljött és mindezt elmondta. Bízom benne, hogy sikerül azért elérni azt, hogy hátráljanak meg ebben a hihetetlen, elfogadhatatlan folyamatban. Köszönöm a meghívást!